Köszöntöm nézőinket! Önök a Csongrád Televízió híradóját látják 2015. január 12-én hétfőn. A város önkormányzata több millió forintos összeget nyert a szervezeti működés fejlesztésére, hatékonyabbá tételére. A pályázat során felmérték, hogyan lehet a költségek csökkentése mellett jobb szolgáltatásokat nyújtani az ügyfelek számára. Csongrád város önkormányzata sikeresen pályázott az új Széchenyi terv keretében. 2013-ban az előző önkormányzat projektgazdaként beadott egy pályázatot, az AROP 1.A.5-ös pályázatra, amelyben az AROP 1.A.5-ös 2013-01-13-as, akkor már ugye ezen a számon regisztrált pályázaton nyert 22 millió forintot. Ez a 22 millió forint a szervezet átalakítás, szervezetkultúra fejlesztésére jön elősősorban az önkormányzatok részére. Az áropos pályázatok esetében ugye vissza kell egy kicsit kanyarodnunk. Nagyon sok dolog az önkormányzatok esetében a járási hivatalhoz, vagy a Kléber intézmény fenntartó központhoz is átkerültek. Ezáltal az önkormányzatoknak a feladatellátása, struktúrája sokban változott. Ezeket a változásokat azért mindenképpen szükséges követni, mind pénzügyileg, mind hatékonyságában, mind együttműködésében, és a pályázat ezeknek a megvalósítása, rátekintésére íródott meg, amelynek a végső megvalósulás ugye 2014. Hát elsősorban azt lehet mondani, hogy szeptember, október, november, december hónapokban történt meg. Milyen támogatási intenzitás volt, illetve ki volt a finanszírozó? A teljes egészében 100%-os finanszírozásban, uniós finanszírozással jött ez a pénz. Az ügyintézők képzésben is részt vettek. Mit akart ez a képzés? A pályázat igen sokrétű volt. Nem is azzal kezdeném, hogy képzések voltak, hanem azzal kezdeném, hogy egy külsős cég, akik az ilyen szervezetfejlesztésekben már nagyon nagy gyakorlattal rendelkeztek, eljöttek Csongrádra, interjúkat készítettek, átnézték a dokumentumokat, és ezek alapján készítettek tanulmányokat. A tanulmányokban hát innen jön a nagy feladat, hogy a tanulmányokban való észrevételeket, amiket megtettek, javaslatokat, azokat majd a mindennapi életünkbe, az önkormányzat mindennapi életébe, a polgármesteri hivatal működésébe, mindennapi életébe hogyan tudja, milyen ütemben tudja majd beépíteni. Ezeknek a tanulmányoknak az illetve áttekintése folyamatban van. Az önkormányzat részére, amiket megkaptunk, több lépcsős áttekintés ez, hiszen a polgármesteri hivatalban az együttműködés részét is áttekintették, hogy melyik szervezetek, saját szervezetekkel, civil szervezetekkel milyen együttműködései vannak az önkormányzatnak, illetve a polgármesteri hivatalnak. A költségvetése hogyan változott és hogyan változhat, milyen javaslatok adódnak ez ügyben, amelyeket majd az évek során hogyan tudunk beépíteni, ezeket a gondolatokat hogyan tudjuk beépíteni a hivatal, illetve az önkormányzatnak a költségvetésébe. Ezen felül nem csak az önkormányzatnál történtek meg ilyen áttekintések, hanem két önkormányzathoz tartozó intézménynél is. Itt a Városellátó Intézménynél volt egy ilyen, illetve a Piroska Városi Nonprofit Kft-nél is volt egy ilyen áttekintés, és itt is készült két olyan szakmai dokumentum, amelyek előremutatást adnak a következő évek működésében. Ezen felül interjú készült 5 civil szervezettel is. Itt elsősorban a civil szervezet, illetve a hivatal, az önkormányzat együttműködését tekintették át, és ezügyben készültek szintén javaslatok. És most érnék rá arra, hogy az önkormányzat, illetve a polgármesteri hivatalban dolgozók részére 2 képzés, helyben történő képzés valósult meg. Az egyik az együttműködés fejlesztésére vonatkozott, a másik pedig a pénzügyi fejlesztésre vonatkozó képzések voltak. Mindkét képzésen 15 fő vett részt. Még egyszer mondom, itt helyben történtek, december hónapban történtek meg az a képzések, mind a 2 képzés nagy hatékonysággal, illetve hát a dolgozók részéről, illetve a kollégák részéről, akik részt vettek, szakmai pontot is hozott nekik, tehát ebből a szempontból is jó volt maguknak ezeknek a képzéseknek a lebonyolítása, illetve olyan új dolgokat is kaphattak, olyan ismereteket, kis tréning jellegű felkészüléseket, amelyeket a következő évben bízunk benne, hogy be tudnak építeni a munkájukba.
A támogatás segítségével az önkormányzat egy vezető döntéstámogató és irányító szoftvert is beszerzett, amely sokoldalú felhasználást tesz lehetővé az önkormányzat különböző területein dolgozó munkatársak számára. Kiírtak egy újabb árapos pályázatot, amely árapos pályázatra szintén szeretnénk pályázni, folyamatban van, inkább azt mondom, ennek a pályázatnak a beadása. Ott annak a célja az egy kicsit szorosabb, ott az esélyegyenlőség javításával kapcsolatos munkálatok, esélyegyenlőség programok is, annak az intézkedési tervének az elkészítése, illetve a megvalósítás ütemezésében lehet majd pályázni. A projekt tapasztalatait megosztották 6 másik önkormányzat munkatársaival is, így Szentesen, Mindszenten, Csanyteleken, Felgyőn, Tömörkényen és Gátéron is hasznosíthatják a módszereket. Óvis-véradás szervez a Magyar Vöröskereszt csongrádi szervezete január 13-án délután. A kezdeményezéshez már a múlt héten is lehetett csatlakozni a véradás alkalmával, amikor természetesen nem óvodások, hanem a hozzátartozóik segítettek vérükkel a betegeknek. Egymásnak adták a kilincset a véradók a galéria földszintjén múlt kedden délután. A csongrádi véradók nagyon aktívak az év minden szakában. Büszke vagyok arra, hogy városunkban igen népszerű a véradás, bár kicsit mindig elégedetlen vagyok, hiszen az a célunk, hogy minél több emberhez eljusson a véradásainknak a híre, és minél többen jöjjenek el, hiszen tudni kell, hogy a vértmesterséges úton előállítani nem lehet, tehát csak természetes úton egy egészséges ember adhatja le, és nyújthatja a karját gyakorlatilag, és ezzel segíthet egy beteg rászoruló embertársán. Úgyhogy én csak arra tudok bíztatni mindenkit, hogy aki igazán segíteni szeretne, aki igazán hős akar lenni, az jöjjön. Egy férfi évente 5-ször adhat vért, nők 4-szer, gyakorlatilag 56 naponta lehet vért adni. Mi itt Csongrádon, itt a Városi Galériában, ahol most is vagyunk, egy évben 8-szor szervezünk véradást, tehát akár télen, tehát gyakorlatilag minden évszakban megjelenünk. Igyekszünk ezt minél szélesebb körben terjeszteni, hogy eljusson az emberekhez, és most itt a januári véradásra is szeretettel várunk mindenkit. Ennek a januári véradásnak van egy különlegessége is, ez micsoda? Így van, most már nem először másodjára kerül megrendezésre egy úgynevezett ovis véradás. Gyorsan eloszlatnám a félreértést, hiszen szokták kérdezni, óvodások is adhatnak-e vért. Természetesen nem erről van szó, hiszen 18 év alatt nem is lehet vért adni. Arról van szó, hogy a Templom utcai Delfin óvoda, mint a Magyar Vöröskereszt bázisiskolája, a Magyar Vöröskereszttel ugye közösen véradásra hívja a csongrádi lakosokat, minden óvodába, városunk minden óvodájában, minden csoportban a gyermekek szüleit, hozzátartozóit megszólítjuk, és hívjuk őket, hogy kedden január 13-án, így a délutáni órákban jöjjenek el, adjanak vért. Egy kis jutalom is lesz a legtöbb véradót delegáló óvodás csoportnak, egy tortával kedveskedünk majd a gyerekeknek. Tavaly egész pontos számot tudok mondani, 46 jöttek többen, 46 véradó jött el, és így óvodának húztuk be az ő véradásokat. Na most ezt a 46-ot ugye egy ember, egy véradással 3 ember életen segíthet. Ha ezt beszorozzuk, akkor közel 150 embernek a gyógyulását jelenti. Szerintem ez jó. A rendszeres véradók szívesen adták a nevüket a kezdeményezéshez. Természetesen a kisgyermekek családtagjai voltak a legjobban értesültek. Tavaly a munkahelyemen volt az első ilyen szervezett véradás, ahol én a legelőször voltam, és egy évben megvan, hogy hány alkalommal lehet adni. Úgy gondoltam, hogy most itt a következő alkalom, és akkor összekötjük a kellemest a hasznossal. Tessék jönni, van jogos. Nagyon aranyos dolog szerintem. Én nem tudtam róla, őszintén szóval még ide nem értem, de be is diktáltam a süli csoportot részünkről. Igyekszem most már így végül is a 2 terhesség után újra elkezdtem, amikor már lehetett. Előtte egyszer próbálkoztam kevesebb sikerrel, így gyomorra ne menjen az ember vért adni, de azóta meg semmi problémám nincsen, úgyhogy szeretnék minél többször jönni. A szervezők mindenkit várnak január 13-án kedden délután 14:30 és este 6 között a galéria földszintjén az ovis véradásra. Stábunk természetesen beszámol majd az ovis véradás eredményhirdetéséről is. Az utolsó negyedévben a híradásokban sokat hallhattunk a különböző adónemeknél várható változásokról, de csak januárban szembesülünk velük, amikor már alkalmazni kell a változtatásokat. 2015. január 1-ével nagy léptékű módosítások nincsenek, de sokak életét, pénztárcáját érintik. Ezekről hallhattak előadást az érdeklődők a galéria nagytermében, a NAV Csongrád megyei adóhatóság szakkoordinátorától.
Miért fontos? Zsúfolásig telt terem várta az előadót, aki először a személyi jövedelemadóval kapcsolatos változásokról beszélt. Január 1-től a bérként kapott juttatások, ilyen például az Erzsébet utalvány, nem tartozhatnak a kedvező adózási megítélés alá, vagyis ugyanúgy adóznak, mint a bérek. Fontos változás, hogy 2019-ig fokozatosan 125 000 forintra nő a kétgyermekes családok adókedvezménye. Ez jelenleg havi 20 000 forintot jelent, 2019-től havi 40 000 forint lesz. Új kedvezmény az elsőházasok kedvezménye, amely havi 5 000 forint 2 éven keresztül, amelyet a házaspár közösen érvényesíthet. Feltétel, hogy legalább egyiküknek első házasságának kell lenni. A kedvezmény megszűnik, ha 2 éven belül elválnak, vagy ha gyermekük születik. Ez a kedvezmény akkor is jár, ha bármelyiküknek vagy mindkettőjüknek van gyermeke, és így kötnek házasságot. Vagyis a törvényhozók ezzel is ösztönözni szeretnék az élettársi kapcsolatban élőket a házasságkötésre. Egyéni vállalkozók esetében változtak a veszteség elszámolási szabályok. Az idei évtől keletkezett veszteség elszámolását korlátozzák 5 évre. A minimum jövedelemre vonatkozó szabályok is módosultak. A bevétel 2%-a. Ha nem éri el a nyereség ezt a szintet, akkor is ez alapján kell adózni. Lakáscélú munkáltatói támogatás terén is változtak a lehetőségek. Eddig lakásvásárlásra, illetve lakáshitel törlesztésére adhatott a munkáltató adómentes juttatást. 2015-től ezek mellett akadálymentesítésre is kaphat ilyen jellegű támogatást a munkavállaló. A közös őstermelői igazolvánnyal rendelkezőknek közös háztartásban, egy lakóingatlanban kell lakniuk. A törvényhozók ezzel is igyekeznek visszaszorítani a visszaéléseket. A társasági adó is több ponton változott, módosult például a kapcsolt vállalkozás fogalma. Közös ügyvezető esetén már kapcsolt vállalkozásról kell beszélni, így figyelemmel kell lenniük a transzferás szabályokra, az egymás között megvalósult ügyletek piaci árára. A kisadózók általány adója, vagy nevezzük, hogy kata, így sokkal jobban ismert, ez egy végtelenül leegyszerűsített adózási forma. Ennyi az összes teendőjük, hogy befizet 25, 50 vagy 75 000 forintot havonta, és kész. Ezzel mindent letudott, és az év végén egy egyszerű kis bevallásocskát kell egyszer beadni, és ezen kívül semmi más teendője nincs az alapesetben a katás vállalkozónak. Szép számmal vannak, olyan 70-80 000 katás lehet, mondjuk ennél többre számított a jogalkotó, de sokan, tehát körülbelül ennyien vannak. Na most, időnként a katások is kellemetlen helyzetbe tudnak kerülni. Volt egy olyan szabály, most már múlt időben mondhatom, hogy negyed évente, a negyed év utolsó napján, ha ő valamilyen oknál fogva 100 000 forintot meghaladó adótartozása volt, akkor kizárták a katakörből, és ezzel persze az történt, hogy 2 évig nem is tudott bele visszalépni, mert valakit egyszer kilépett vagy kizárnak, akkor 2 évig nem tud visszajönni bele. Mi változott meg? Egyrészt hála Istennek most már csak az év utolsó napjára nézik a 100 000 forintot, tehát évközben nem lesz ez a negyedéves macera. Másik pedig az, ha ne talántán mégis tartozna, akkor erről szóló adóhatósági határozatot követő, vagy jogerőre emelkedését napját követő hónap első napjával esik ki a katából, tehát időben megtudja, hogy őt az adóhatóság kizárta. Ha ez nem tetszik neki, még esetleg meg is fellebbezheti, hogy hát ez nem így van, nem is tartozok ennyivel. Hát jellemzően azért az adóhatóságnak ritkán téved annyit, hogy most a tartozás rosszul tartja nyilván, de elvileg elképzelhető. Jogerőre emelkedik, és utána a következő hónaptól esik ki a katából. Kisvállalati adózást kivált választóknak az adóelőleget ettől az évtől negyedévente kell bevallani. Szó esett az áfa szabályokról is, ez egy esetben módosult, a sertéshez hasonlóan 5%-ra csökken a nagytestű állatok szarvasmarha, lyuk, kecske húsának áfája. Új települési adóra is van lehetőség, az önkormányzat bármit megadóztathat, amit törvény nem tilt, és más adó hatálya alá nem esik. Ezt a lehetőséget Csongrádon egyelőre nem tervezik kihasználni. Sokan érdeklődtek a Csongrádi Fórumon az úgynevezett EKR számmal kapcsolatban. Az áfacsalások visszaszorítását célozza, hogy 2015-től minden országhatáron áthaladó fuvart regisztrálnia kell majd a cégeknek. Így minden fuvar egyedi azonosító számot kap majd, amelyet elvileg a fuvar megrendelőjének kell kikérnie.
Belföldi fuvarozásban is szükség van ilyen adminisztrációra, de kiskereskedőknek, őstermelőknek szállításkor nem kell EKR számot kérniük, rájuk nem vonatkozik a szabályozás. Az anyaság megélése a nők életének egyik legfontosabb része. A reklámokban, filmekben többnyire harmonikus családábrázolást látunk, boldog, kiegyensúlyozott szülőkkel és önfeledten játszó gyermekekkel. A valóságban azonban a szülőknek rengeteg új konfliktussal kell szembenézniük. Ezek megoldásában is segítséget nyújtanak az olyan babaklubok, mint a Bokrosi Művelődési Házban működő csoport. A januári klubfoglalkozásra most kevesebben érkeztek, a -8 fokos hidegben a legtöbben nem vállalkoztak a művelődési házig tartó sétára babájukkal. Egy nő életébe a kiteljesedés időszaka az anyaság, és a gyerekek nevelése közben a szülők, a felnőttek személyisége is nagyon sokat fejlődik. Most már hagyomány Csongrád-Bokros részen a havonkénti Babamama Klub foglalkozás. Ez a mai alkalom annyival különlegesebb, hogy az anyaság ünnepe miatt picikét kötöttebb téma van. Az anya-gyerek kapcsolat, a kötődés csoportos beszélgetés formájába, illetve a kötődés kapcsolata a felnőtt kori személyiséggel és egészségi állapottal. Mennyire érdeklődőek a helyi kismamák? Az érdeklődés változó, azt tudnám mondani, hogy akár időjárástól is függ, hogy mennyi vendégünk van, a témától is függ, átlagosan 4-5 anyuka szokott megjelenni, de előfordult már, hogy 8-an is voltak, előfordult, hogy csak 3-an. Mindig van érdeklődő, és hát mi 3-nak is örülünk, mert itt a faluhoz tartozó tanyaterület hatalmas, és nagyon el vannak szeparálva egymástól a családok, és azt mentálhigiénés szakemberként is tapasztalom, hogy ez nem igazán tesz jót a lelki egészségnek. Nyugodtan leteheted ám hasra kicsit a szőnyegre, nincs hideg. Persze. Majd figyelünk rájuk. A babák mennyire szeretik ezeket a foglalkozásokat, mennyire élvezik, hogy együtt vannak más gyerekekkel? Nagyon élvezik, rendkívüli módon jól szokták érezni magukat, amiatt is, hogy itt azok az első gyerekes anyukák, akik egy kissé bátortalanabbul teszik le a földre, a szőnyegre a 8-9 hónapos csecsemőjüket, hogy gyakorolhassa a kúszást, mászást, felállást. Itt náluk is feloldódnak az ezzel kapcsolatos szorongások. És a havi rendszeres klubfoglalkozás egy alkalom a csecsemőknek, kisdedeknek, hogy megtanulják nem játéktárgyként kezelni a másikat, és így hatalmas előnnyel indulnak, hogyha esetleg bölcsödébe kerülnek a második, harmadik életévbe, illetve a későbbiekbe az óvodába. Egy ilyen klubfoglalkozáson az anyukák mennyire tudnak egymásnak tanácsot adni abban, hogy hogyan kell a gyerekkel foglalkozni, a gyereket nevelni, vagy mi mindenre kell figyelni? Igazság szerint a dolog 2/3 erről szól, tehát ez tulajdonképpen úgy működik, mint egy önsegítő csoport. Mi a művelődés szervezővel csupán jelen vagyunk, és akkor adunk tanácsot, hogyha kérnek, illetve ritka az, hogy valamilyen kötött témában előadással is próbálkozunk. Inkább az egymás közötti beszélgetés, a hasonló helyzetűek egymásra jótékony hatása mutatkozik meg. Ezzel véget ért híradónk. Észrevételeiket, ötleteiket, véleményüket várjuk a tvkukac@csongrád.hu e-mail címen. Rövid reklám után a Csongrád térségében várható időjárásról hallhatnak, majd programajánlónkat láthatják. Új műsorral szerdán este 19 órakor jelentkezünk. Akkor stúdiónk vendége Ferenci Katalin, a Csongrádi Színtársulat vezetője, és Illés Péter, a társulat tagja lesz. Híradóval legközelebb pénteken este várjuk Önöket. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!
2015-ben is jótékonysági sportbál Csanyteleken a sportklub szervezésében. Január 24-én 18 órai kezdettel a Csanyteleki tornateremben. A terítéken csonyi maladságok, órialeves, vaddisznópörkölt, töltött káposzta, sertéssültek desszert. A jó hangulatról az Unikum Band és a Gyuszko Sound gondoskodik. Sztár vendégek a Sláger TV támogatásával Bódi Csabi és Monita. Mert megérkezett a Sláger TV hozzád, lejátsza a nótád, Sláger TV parti, ezt a bulit most lehagyni. Jegyek az általános iskola konyháján kaphatók. Bővebb információ a 0630 565 49 28-as telefonszámon. Tartson velünk, legyünk egy csapat január 24-én. Táncolj, gyere, táncolj még! Az időjárás jelentés támogatója a Csabi cukrászda. Az előrejelzések szerint kedden nem lesz számottevő csapadék, kissé felhős ég mellett még napsütésre is számíthatunk. Reggel 0 fok körül alakul a hőmérséklet, délután 6 fokig melegszik a levegő. Szerdán hideg front érkezik, megnövekszik a felhőzet, de csapadék továbbra sem várható. Hajnalban már fagypont alá süllyed a hőmérő higanyszála, napközben 7 fok körül alakul a hőmérséklet. Csütörtökön erősödik a szél, a reggeli 0 fok után napközben 5 fok várható. Pénteken esős időben lesz részünk, reggel 1 fok, délután pedig 6 fok lesz, bár sokkal hidegebbnek érezhetjük az erősödő szél miatt. Az időjárás jelentést támogatta a Csabi cukrászda. A Biokultúra Szabad Egyetem 4. előadására várják az érdeklődőket a Művelődési Központ konferenciatermébe január 15-én 17 órakor. Dr. Kiss László és Kiskovács Orsolya kertész agrármérnök házaspár tart előadást. Nyugaton a helyzet változatlan címmel tart előadást dr. Botos Katalin január 15-én 17 órakor a Tari László Múzeumban az első világháborúról és következményeiről.